Sziasztok, itt Mió! Meg fogom mutatni nektek a szemöldök eltüntetés minden csinyát, binyát szám szerint 3 technikával. Előjáróban érdemes tudni, hogy ezeket a technikákat csak tiszta, száraz bőrön alkalmazzátok, mert mindenféle zavaró tényező ronthat a hatékonyságukon. Továbbá a felületet semmiképp ne dörzsöljétek, mert az még a legtartósabb, legstrapabíró fedést is tönkreteheti. Akinek pedig nagyon sűrű a szemöldöke és hosszúak a szállak, megpróbálhatja fölfelé a homlok irányába fésülgetni őket. Az első módszer a sokak által ismert ragasztóstiftes technika. Nem véletlenül olyan népszerű, hiszen olcsó és bárhol könnyű beszerezni. Szükségünk lesz továbbá egy művészkésre, spatulára, de akár egy kiskanál is megteszi, a lényeg, hogy el tudjuk vele oszlatni a masszát a szemöldökön. Először is alaprétegnek alaposan bekenjük a szemöldökünket a ragasztóval. Hogyha a ragasztónk megszáradt, egy réteg púderrel fixáljuk. Nagyon vékony szálú, halvány szemöldök esetén már ez a fedés is elég lehet, de érdemes tovább rétegezni. Ehhez egy keveset lekaparunk a ragasztóból a spatula segítségével. Aki szükségét érzi az erősebb fedés érdekében, keverhet a ragasztóhoz korrektort. Ha ez a szuper gusztusos masszán készen van, szép apránként elkezdjük befedni vele a szemöldökünket. A ragasztó egyik nagy hátránya, hogy amennyire könnyű beszerezni, annyival nehezebb dolgozni vele, ugyanis könnyen visszaszedi saját magát, és emiatt nehéz vele tökéletesen sima réteget létrehozni. Hogyha elkészültünk a ragasztó réteggel, púderrel alaposan lefixáljuk. Majd letöröljük a fölösleget. Ezután jöhet az alapozás, hogyha nem áll rendelkezésünkre krémalapozó, akkor a folyékony alapozóhoz keverhetünk korrektort. Az alapozót óvatosan egy szivacs segítségével visszük fel a területre. Ennek a módszernek előnye, hogy olcsó, és nem igényel semmiféle különösebb előkészületet, hátránya viszont, hogy elég nehéz vele dolgozni, és közelről jól látszanak az apróbb egyenetlenségek. Mivel a ragasztó vízzel oldódik, a lemosása nem okoz különösebb nehézséget. Egyszerű sminklemosó, micellás víz, de akár sima szappanos víz is megteszi. A következő módszer egy igazi házi praktika, a hozzávalója pedig egy egyszerű szappan. Ezt a szappant korábban vízbe áztattam, ahol körülbelül egy óra alatt szépen felpuhult a felszíne. Ezt fogjuk használni. Hasonlóan a ragasztóhoz a spatulával lekaparok egy keveset a szappanból. Szükség esetén ezt is lehet korrektorral keverni. Ismét van egy nagyon gusztusos és mellesleg tök jó illatú masszánk, ugyanúgy kell vele dolgozni, mint a ragasztóval, viszont ne hagyjátok túl sokáig állni, mert ahogy kiszárad, egyre nehezebb vele dolgozni.
látszik, hogy ez nem fed olyan jól, mint a ragasztó, viszont sokkal könnyebb eldolgozni, egy sokkal simább, sokkal egyenletesebb réteget kaptunk. Hogyha megszáradt, jöhet rá a púder, majd pedig ugyanúgy, mint az előbb az alapozás. Ennek szintén nagy előnye, hogy olcsó és könnyen beszerezhető, ráadásul akár a kedvenc illatunkat is választhatjuk, viszont nem a legtartósabb, a fedése sem tökéletes és nehéz rá dolgozni. A lemosása viszont végtelenül egyszerű, hiszen a különböző sminklemosok mellett akár egyszerű víz is megteszi. Az utolsó módszert nevezhetjük a profinak is, mert ez már elrugaszkodik a házi trükközés világától, és igazi maszkos anyagokat vonultat fel. Az első ilyen anyag, amivel dolgozni fogunk, a wax. Ebből lehet többfélét is kapni, van kifejezetten szemöldök wax. Az enyém egy Nose and Scar Wax névre hallgató anyag, de ez is tökéletesen megfelel a célnak. A waxból egy egészen kis mennyiség is elég, és ezt nem is kell korrektorral kavarászni, viszont kézzel inkább ne piszkáljatok bele, ugyanis eléggé ragad. A waxot apránként eloszlatjuk a szemöldökön, ügyelve, hogy minden szállacska szépen lefeküdjön. A wax még önmagában nem elég, hogyha szépen eloszlattuk a szemöldökünkön, jöhet rá egy réteg púder, majd pedig a Hydromastix nevű anyaggal az egészet fixáljuk. Hogyha a Mastix megszáradt, ismét púder következik, majd pedig jöhet az alapozás, viszont jól látszik, hogy ennek színfedése egyáltalán nincs, így itt kifejezetten fontos egy nagyon jól fedő alapozó. A wax és a Mastix kettőse egy tartós, jól fedő réteget hoz létre, és bánni is viszonylag könnyű velük. Egyetlen hátrányuk, hogy sajnos drágák, és nem csak magukat az anyagokat kell megvenni, de hozzátartozó lemosóra is szükség van. Nos, ezek voltak az én kis tippjeim, trükkjeim, természetesen mind a három módszer sok gyakorlást igényel, úgyhogy hajrá nektek! Remélem, hogy hasznos volt a videó, és hogyha bármi kérésetek, kérdésetek vagy észrevételetek van, Facebookon megtaláltok. Sziasztok!
Nem tudom, mit akarok mondani.